Szinte pillanatok alatt hullott darabjaira a Blizzard, korunk egyik legnagyobb stúdiója. Ennek jártunk most utána a videónkban. A sors kegyetlen iróniája, hogy alapításának 30. évfordulójának évében úgy tűnik, vége a Blizzard Entertainmentnek. Persze a cég minden bizonnyal tovább él az Activision Blizzard részeként, de az a mítosz, az a rajongás, ami a céget és annak játékait övezte, az enyészeté lett. Persze az utóbbi években azért lehetett már érezni, hogy ez a Blizzard már nem az a Blizzard, amit egykor megszerettünk, és nem csak azért, mert az alapító Michael Morhaime, Frank Pierce, Chris Metzen vagy éppen Jeff Kaplan, a World of Warcraft vezető tervezője is távozott a cégtől. A Blizzard mindig is a játékosokért élt, hallgatott a visszajelzésekre, törődött a közönségével, a BlizzConok örök emlékként éltek a rajongók emlékezetében, ami az elképesztő minőséget képviselő és évtizedekig nyúzható játékaikkal karöltve elhitette a közönséggel, hogy a Blizzard tényleg valami más. Nem minden előzmény nélkül, de 2021. júliusának végén azonban robbant a bomba, és 2 év nyomozást követően Kalifornia állam beperelte az Activision Blizzardot, mivel több bizonyítékot is találtak arra vonatkozóan, hogy folyamatosan diszkriminálják és szexuálisan zaklatják a cég női alkalmazottait, a vállalatnál pedig vállalhatatlan kollégista légkör uralkodik. A vádak főként a kiadó óriás Blizzard részlegét érintették, bár a vezetőség először nevetségesnek titulálta a vádiratot, a per kirobbanása okán számos jelenleg és egykori alkalmazott jelentkezett döbbenetesen visszataszító történetekkel. A Blizzard egyik női alkalmazottja, az amerikai IGN-nek mesélt arról, hogy milyen légkör uralkodott a cégen belül. Sokan tudtunk ilyen esetekről, akár azért, mert megtapasztaltuk őket, akár azért, mert ismertünk olyan kollégákat, akik átélték azokat. Sokszor az egy társaságban lévő nők kénytelenek voltak összefogni, hogy megvédjék egymást az ilyen szituációkban. Különösen a szolgáltatási részlegen dolgozók, így a tesztelők, a marketingesek és az ügyfélszolgálatosok voltak kitéve az abúzusnak. A Blizzard ugyanis hajlamos különleges bánásmódban részesíteni a fejlesztőket. Ezt jelzi az is, hogy az elmúlt évek leépítéseit is a szolgáltatási részlegek szenvedték meg leginkább. Ahogy az egyik neve elhallgatását kérő alkalmazott fogalmazott, a WoW pénzt termel, így az azt készítők érinthetetlenek, ami azt jelenti, hogy sok szarságot megúsznak. És hogy miket? Nos, a Blizzardtól már korábban távozó alkalmazott arról beszélt, hogy az anyukáknak szoptatásra kijelölt helyiség ajtajain nem voltak zárak, a férfiak beléphettek a szoptatószobába és kedvükre bámészkodhattak. A cég korábbi alelnöke Liza Welsh megosztott egy beszélgetést, amiben az egyik vezető szexet ajánlott neki, mondván megérdemel egy kis szórakozást Welsh, miután a barátja pár hete tragikus hirtelenséggel elhunyt. A cégnél állítólag a rendezvényeken különösen elszabadultak a vezetők az alkohol hatására, ez pedig főként a Blizzard Irvine-ban lévő főhadiszállásán volt jellemző, ahol a bulikon számos fogdosás, erőszakkal való viccelődés és egyéb aljasság történt. Az Activision Blizzard több mint 2000 munkatársa teljes videójátékos ipar támogatásával sztrájkkal tiltakozott a súlyos vádakat elkenni igyekvő vezetőség ellen, amire végre Bobby Kotick vezérigazgató is lépett, és nyílt levélben tett ígéretet, hogy komoly változásokat eszközölnek majd, azaz független szakértői céget vonnak be a vállalati kultúra átalakításába, kivizsgálnak minden zaklatási esetet, és a vezetőség hibázó tagjaitól is elköszönnek. Bár az alkalmazottak nem voltak maradéktalanul elégedettek Kotick ígéretével, az első tényleges intézkedések valóban drasztikusnak és a helyzet komolyságához illőnek mondhatók. J. Allen Brack, a stúdió elnöke beadta lemondását. Brack lelépésének hátterében az állhat, hogy a stúdió vezető a vádirat szerint tudott az áldatlan munkahelyi állapotokról, tettek is neki jelentéseket a dolgozók, ám pár alibi büntetés leszámítva nem erőltette meg magát, hogy megszüntesse és megelőzze a szexuális zaklatásokat és emberi méltóságot sértő cselekedeteket. Brack helyébe Jennifer O'Neill és Mike Ibarra kerülnek, együtt fogják ellátni az elnök vezérigazgatói feladatokat. O'Neill januárban került a fejlesztői részleg élére alelnöki pozícióban, így a Diablo és az Overwatch franchise-okat felügyelte, Mike Ibarra pedig miután több évet lehúzott az Xboxnál, 2019-ben csatlakozott a Blizzardhoz, és ő is alelnöki minőségben felügyelte eddig a platform és technológia részleg fejlesztési folyamatait. A hivatalos nyilatkozat szerint mindketten elkötelezettjei az alkalmazottak jólétének, úgyhogy egy olyan munkahelyi környezetet igyekeznek megteremteni a jövőben, amely mindenki számára nyitott nemtől, származástól és szexuális irányultságtól függetlenül. A Blizzard célja pedig az, hogy visszaszerezze a bizalmát úgy a dolgozók, ahogy a nagyközönség részéről.
Ez azonban csak nem lehetetlen feladatnak tűnik. Időközben a Blizzardot már a saját részvényesei perlik, mert a vezetők felelőtlensége miatt kirobbant a mostani botrány, így a kiadó értékpapírjainak árai mélyrepülésbe kezdtek. Emellett az Activision Blizzard, illetőleg a Call of Duty League és az Overwatch League szponzora, a T-Mobile látványosan kihátrált a játékok mögül, olyannyira, hogy a bajnokságok közvetítéseiről már most eltűnt a szolgáltató neve, a mezeken és a pólókon pedig letakarták a cég logóit minden bizonnyal a botrány hatására. Több videójátékos magazin, tartalomgyártó és streamer pedig jelezte, mostantól nem foglalkoznak majd a vállalat játékainak a bemutatásával. És akkor még nem beszéltünk a videójátékos iparról, hiszen az elkövetkezendő években aligha lesz vonzó munkahelyi célpont a Blizzard a legtehetségesebb szakemberek számára, és persze ott vannak a játékosok, akik különböző úton, módokon bojkottálják a Blizzardot, és sokaknak marad majd zárva a pénztárcája az elkövetkezendő években a kiadó címeinek hallatán. Őszintén drukkolunk, hogy a Blizzardnál tényleg bekövetkezzenek a szükséges változások, ám ha sikerül is ezeket meglépni, a cég régi nimbusát aligha lehet visszaállítani, ez pedig nem vetít túlságosan fényes jövőt a Blizzard elé. Nektek mi a véleményetek a történtekről? Bíztok még a cégben? Keresni fogjátok a játékaikat? Netán ti is bojkottáljátok a Blizzardot? Írjátok meg nekünk kommentben. Legközelebb újra találkozunk. Sziasztok!